Az a feladat, amelyeket önök, ti az adott településen, az adott járásban képviseltek, az úgy gondolom, hogy támogatja, segíti, és olykor pedig akár az önkormányzatnak, akár a első számú vezetőnek, a polgármesternek a munkáját hatékonyabbá teszi. Így fogalmazott Berecz György, a Katasztrófa Védelem megyei igazgatója azokról a civil közbiztonsági referensekről, akiknek dolguk, hogy a katasztrófa védelem, valamint a település vezetők munkáját segítsék, kiegészítsék. Regionális képzésüknek Salgó Tarján adott otthont május 18-án a Megyeházán. A mai napon kerül sor a közbiztonsági referensek regionális továbbképzésére. A regionális az azt jelenti, hogy Heves megye, Pest megye, a főváros és Nógrád megye közbiztonsági referensei kapnak tájékoztatást az aktuális feladatokról. A képzésre több mint 100 referens érkezett a három megyéből. Az intézményük egyébként 2012. január 1-től került bevezetésre. Azóta ezek a referensek a katasztrófák elleni védekezésben, a felkészülésben, illetve a helyreállítási folyamatokban is fontos szerepet játszanak és segítik a polgármesterek munkáját. Minden település katasztrófavédelmi osztályba van sorolva veszélyességi alapon, és három kategória van, 1-es, 2-es, 3-as. 1-es, 2-es kategóriába sorolt településeken kötelező közbiztonsági referenst működtetni. Ez indokolja a veszélyeztetettség, amit korábban felmértünk, és minden évben ismétlünk, felülvizsgálunk. Ők segítik a polgármesterek munkáját azzal, hogy már a megelőzés időszakában is tevékenyen részt vesznek a katasztrófa védelmi és így a közbiztonsági feladatok ellátásában, majd amennyiben védekezésre, illetve helyreállításra kerül a sor, akkor szintén feladatokat látnak el. A mai nap arról szól, hogy ezeket a referenseket folyamatosan képezzük, az aktuális feladatokat meghatározzuk részükre, hiszen a védelmi igazgatás helyi szintje a polgármester, és az ő munkájukat segíti ez a referens. A továbbképzés szólt a megyei feladatokról. Bemutatásra kerültek esettanulmányok, de érkeztek előadók a Magyar Közút és a Vízügyi Igazgatóság részéről is. A találkozó nem csak az elméleti oktatásról szólt. A nap második részében a katasztrófa védelem különleges eszközei is bemutatásra kerültek. Szeretnénk mindig újabb és újabb információkat adni a referenseknek. A tavalyi év során Nógrád megye sikeresen pályázott egy nagy teljesítményű aggregátor szerre. Ezt szeretnénk bemutatni. Elsősorban a megyei kollégáknak, hiszen itt a megyében bármilyen áramkimaradás van, akkor ezt igénybe tudják venni, de szeretnénk büszkélkedni és a más megyei kollégáknak is megmutatni. Azért nincs olyan messze egyik megye sem, hiszen regionális képzésről van szó. Lehetőséget adunk arra, hogy igény esetén ők is használatba vegyék ezt a szert, illetve a másik gépjármű pedig a katasztrófavédelmi mobil labor, ami egy kicsit távolabb áll a civil személyektől, tehát egy ilyen vegyi baleseteknél, egyéb ilyen baleseteknél alkalmazzuk, ezt pedig ilyen ismeretterjesztésnek szánjuk.